vaddisznótól, ezért egy fára mászott fel egy 17 éves fiú, utána viszont nem tudott lejönni. Ezt ő mondta el a tényeknek. Arról is beszélt, hogy másfél órán át kiabált a segítségért, és a tűzoltókat is többször hívta, de először nem hittek neki. Aztán végül kiküldték hozzá a rendőröket, akik azt mondták neki, hogy ugorjon le. Ő viszont erre azt felelte, idézem, nem vagyok én pókember, majd ezután másztak fel hozzá és hozták le. Az egészről videó is készült. Földes úton mentem, és a híd mellett egy ilyen vaddisznószerűség nekem szaladt. Hát én úgy bepánikoltam, most is tudtam mi merre. Hány méter először a víznek szattam, utána láttam egy közeli fát. Arra felszattam egy ilyen bő. Így kezdődött az egész, ezt mondta a tényeknek a 17 éves Fábri Attila. És így végződött. Ez a videó már akkor készült, amikor a rendőrök leszedték a fáról, de a kettők között legalább 2 óra telt el. A fiú halálra rémült a vaddisznótól, ezért menekült előle a fára, de aztán rájött, hogy sehogy nem tud lemászni, ekkor rémült halálra másodszor 1 óra alatt. Attól félt, hogy elfárad és lezuhan. Kiabált és telefonált is, hát ha segít neki valaki. Tűzoltók mondják, hogy hamis bejelentés, és engem elő fognak állítani, így úgy amúgy. Harmadszor hívásomra rájuk kiabáltam, mondom, hogy jó Isten, verjen meg titeket, hát nem tudok lenni itt 2 óra hosszája. Erre megfogták, kiküldték rám a rendőröket. Észlelték, hogy az egyik magas fán, egy körülbelül 7-8 méter magasságban egy fiatalember kapaszkodik kétségbe esetten. Elmondása szerint, illetve a rendőrök is látták, hogy eléggé fáradt már a fiatalember. Ezt még először ők azt akarták, hogy én ugorjak le egy ilyen 16 méter magasságba. Hát mondom, bizony nem fogok leugorni, nem vagyok én pókember. Erre mit csinál az egyik? Hívnák a tűzoltókat, az egyik vetkezik nekem minden. Azt mondják, nem kérdez tűzoltó, majd ő megoldja. Halasztás nem tűrő módon az egyik kolléga fölmászott a fára, és megpróbálta lenavigálni, segítette le a fáról, amely hála Istennek sikerrel járt. A fiút végül így sikerült leszedni a fáról, ahogy ezen a felvételen is látszik. Ő maga amúgy azt mondta, azért ilyet meg ennyire a vaddisznótól, mert tudta, hogy ha védi a kicsinyeit, akkor bárkinek neki megy és felökleli, ezért nem is gondolkodott, hogy hogyan fog lemászni a fáról majd később, csak próbált valahogy elmenekülni előle.